2016-tól a katasztrófa védelem látja el a kéményseprő ipari tevékenységet, azonban azon településeken, melyeken az önkormányzatoknak érvényes szerződése volt a szolgáltatóval, a szerződés lejártáig a cég végzi a feladatokat. Ennek értelmében a Zemplén Idegenforgalmi Kft. Jelenleg 42 településen biztosítja a szolgáltatást. Az idei év újabb változást hozott a kéményseprésben. Megszűnt a családi házak kötelező kéményseprése, azonban a Kft. A lakosság biztonsága érdekében továbbra is felkeresi az ingatlan tulajdonosokat. A rendeletben meghatározott gyakoriság szerint ingyenes a szolgáltatás, a szilárd és olajtüzelés esetén évente egyszer, gázfűtés esetében két évente egy alkalommal. A gáztüzelés nyilván, ami mindig veszélyesebb, itt ugye különös hangsúlyt kell fordítani a levegő utánpótlás vizsgálatára, illetve a kémény megfelelő átjárhatóságára. Szilárd tüzelésű esetén ugye, hát szintén az átjárhatóság, ami ugye a legfontosabb, illetve a megfelelő tüzelő anyag használata. A kémények ellenőrzésének idejére hirdetményben tájékoztatja a települések lakosságát a cég, azonban a szolgáltatás meg is rendelhető. Társasházak esetében továbbra is sormunka jelleggel biztosított a szolgáltatás. Megszűnt január 1-ével szintén az értesítő hagyása az ingatlan tulajdonosnál, tehát ilyen hirdetmény formájában fognak az ingatlan tulajdonosok erről tájékoztatást kapni, és személyesen a kéményseprőnél tudják ezt a szolgáltatást megrendelni. Tehát ugyanúgy fogunk járni, ahogy az elmúlt évek gyakorlatában. A társasházakat azt továbbra is sormunka keretében kell ellátnunk, erről ugyanúgy, ahogy az elmúlt években előzetes írásból értesítést fog kapni mindenki. Speciális eset, amikor az ingatlan egy cég székhelyeként van bejegyezve. Ebben az esetben a kéményseprés megrendelésre kötelezett szolgáltatás, melyet díjfizetés ellenében végeznek el.